Sziasztok! Gondoltam, meg lehet benne egy kis élőkereskedéssel. Talán egy hete nem is raktam fel ilyen videót. Termékünk euró-dollár. Ugye egész héten azt szajkóztam, hogy short. Ma meg tegnap egy picit elbizonytalanodtam, megmondom őszintén, de mégis csak shortba kötöttem meg. Átmegyek először 5 percben, ugye volt nekem 2 kötésem ma. Itt volt egy long, nem csak egy kötés volt, itt volt egy long, ez így gyakorlatilag nullába kijött. Utána pedig órásban egy csökkenő trend csatornát vettünk igazából közösen észre, hogy pontosan az egyik nagyon kedves barátom vette észre, hogy euró-dollárban csökkenő trend csatorna van, egyből rendet tudtunk rakni a chartban. És gyakorlatilag a pozícionitás indoka az volt, hogy kitört ebből a csatornából az árfolyam, de igazából alázár, és végül is elindult egy momentum lefelé. Itt történt a pozícionitás, kezdeti stop ugye itt volt fönt. Nem pontosabban itt volt a kezdeti stop, bocsánat, fölött a spárgyártya fölött. Céláram, ez a támasz ellenállási szint, így vizuálisan is ennek a csatornának az alja környéke. Miután az egységét megtette az árfolyam a jó irányba, igazából behúztam nullából a stopot. Most már a kereskedési költséget is elszámoljuk. Gyakorlatilag most már nem lehet gond ezzel a kötéssel, tehát biztosan nem jövünk ki mínuszban. Itt a célár. Valószínűleg tartom, hogy update-elni fogom ezt a videót, és holnapi nap során, ha majd révbe ér a pozíció reményeink szerint, akkor a végét is meg tudom nektek mutatni. Aztán ausztrál dollár, USA dolláron felvettem még egy kötést, hogy hogyha a honlapunkat nézitek, akkor azért látjátok, hogy milyen kereskedési ötleteink vannak. Volt nekünk már egy február 18-án felvett short pozíció valahol, itt valahol shortoltuk be igazából az AUD-USD-t. Szépen elkezdett esni a piac, utána egy csökkenő csatornát vettünk szintén észre. Az ausztrál dollár, USA dolláron kijelöltük a megfelelő zónát, az eladási zónát, ahol érdemes még beleadni a termékbe. Itt a célzóna, itt a stop, és igazából egy pozícióépítéssel ráépítettem. Most felvett mindkét pozíció stopja, itt van ezek fölött a csúcsok fölött. Célár továbbra is, úgyhogy ez a kötés egy 4 órásban jött létre, 4 órásban szeretném továbbra is menedzselni a pozíciót, az itt valahol itt van, azért jó pár hét kell még esetleg, hogy a pozíció kibontakozzon teljes mértékben. Ez az óra, vagy ez a pozíció teljes mértékben megfelel egy swing trade kötésnek. Ez a helyzet. Tehát ez a videó most felkerül, abban az esetben, hogyha holnap révbe ér a pozíció, akkor természetesen, és nyilvánvalóan szeretnék gépmérően úgy lekövetni, azért a végét is látni fogjátok. Köszönöm szépen, sziasztok! Igazolgat FX Line.